Bazd meg, vártok! Rasszizet kell menned. Norbi, ne fordrászok szület! Lassabban. Lassan, jobban szedi. Ja, meg fújtál. Jó, de ne álljék meg nekik. Valaki nézze meg jön a tanár. Figyelj már, hogy... Viszi amúgy rendesen? Vágja, csak tiszta, mit tudom én. Azért egy fotót ugye engedek. Hát ez tényleg... Azt te valami mennyire vállaltam tényleg? 300 vagy 400? Tegnap este letudtuk. Ja jó, jó. Ott van a táskámban. Valahol ott mi? Az a dilasz? Itt mi? Ez, nem. Bazd meg. Akkor megmondom Norbinak miért ilyen a haja. Jó, most már. Jó, amúgy Zoli. Jó lesz. Középen túlünkben egyet. Egy ilyen csíkot jalakjuk be, mint a... Viszi szépen. Valaki figyeljen már, he? Várni, ott hátul is viszi, jó van. Hát azért látszik a szín, mindegy. Jó, az gyúrtas. Miért nem mondtad, hogy gatyászik? Szép, nekem szakadnak a négy. Az enyém nem úgy van, az enyém Csupák néznek jön valaki. Erik, odaadnám, csak én már beadtam tesómnak. Odaadtam tesómnak. Jó, jó kicsi lesz, jó az. Felszerelés. De Philips azért a márkot, de ezt hagyd... Majd ezt teszek. Rózsas, egy mosot légy szíves, hogy jól érzed magad. Várj, akkor így mosolyog egyet. Bazd meg. Elcsajok vagyok a magyakra. Hát... Lassan kész lesz valami másik oldal. Az nagy. Kicsi. Kicsi. Nagy. Szegény Norbi engedsen válasz el most így. Ez beizzelik ezt a szalmellomba. De ne elomba, te bolond, te mi hagyta valami kukás, hogy... Azért, hogy kinyomtattam ide egy nap, hogy hajvágva és minden. Én 11 évesen még felkiratkozni. Mennyi az idő? Mennyi idő van még 10-ben? Ó, még 10. Mert... a Szabóban is. Hát mennyi? Zoldi, körülvág az egész osztály. Figyelj, Géron bácsi, hogy nem tudom el. Ennél Gyuri megjön készben. Jó, most már visszajövök kézzel. Jó van. El is viheted. Azt a kurva egészben. Hát de még jó is bezeg, jó kicsi. Hát hogy tiszta hajszál lesz a bazeg. Úgy fog szólni, mint a pos. Nem, ne rázom. Vágtál neki, meg meg is mosom. Mi? Katonás. Itt szedd be jobban neki. Nem, úgy egy itt a Gyuri. Kisebben. Ja, úgy a menni. Egész lassabban kell, mert nem fogja vinni. Róztos, bazd meg. Nyugodtan hallgass. Ott nem is viszi a haját, állíts kisebbre. Várjál, feljelölni. Hol van, ne? Szóval már Liláki kussoljon el. Ja. Mit csinál? Sőt. Mit csinálsz, Norbi? Annyira rendesen felül, hogy ne legyen ki a használni. Ne legyen deformált, mi? Ha bár már így is az. Hát, bazd meg. Híres leszel szerintem. Nem, Norbi az híres. Hát egy képben a mesterről is. Mi? Aha. De neked passzolj. De nem. Én nem bírok. Jaj, hogy járnál? Hát piszkál. Nekem csak a bajasztom kell megcsinálni. Nem ér rám most. De jó lesz amúgy. De figyeljetek, hogy jönne valaki. De ugye a hajad hallod, de ugye a hajad most Jó, fel van lefekvő. Hát jó. Oldalt én nem vágtatok is. Majd minden. Várjál, elnagyolja, utána meg faszonigazítás lesz, várjatok. Mondjál már, mi vagy? Majd én megnyírom magam. Folyosón kellett volna amúgy. Elő is vágtam. A füle, ja jó, megvan még a füle, jó van. Hallod? Nem ér rám, most elfogdal. Mi van, Mockó? De mennyire? Bazd, tiszta szar vagy te. Azt a kevés, hogy a balkot az elfogdal.
Állíts kisebbre, mert nem hiszi. Ja, bazd már kisebbre, Getsz. Jelöl is jobban. Hát hülye, még itt is vág meg. Majd azt le lehet, majd a kicsivel. Milyen egyel, kettővel? Kettővel kisebb. Ja. Kettővel azt annyi kell. Csak tempó, mert már csak 7 perc van. Ó, még ez is kicsi, geci. Még ez is nagy. Vagyis nagy, igen. Azt mondom, még egyen lehet kisebb. Na, akkor egyre kisebbre. Hát szűken jó. Gyere fel még eddig. Majd ott hozzá kell szedni. Nem látom este, nem látom este. Na, Nem fogadtuk a szempontelen a csokit. mondtam, hogy fogadjunk. Látunk két csak egy Jó lesz, jó, csak nyílt feljebb eddig. Ja. Azt elnyírom utána. Hé, 8-tól extra helyet nyílt. He, 40-kor kezdték, vagy 45. A fülét nagyon azért azt nem kell levágni, de jó, hogy nagy füle van. De... Vágni? Mora. Mi? Hogy vágod azt? Hát ne félj, már majd jó lesz. Norbi, a interneten nézte a YouTube-on, majd nem értem. Tegnap rá akartam keresni a YouTube-on megérsz, hogy kell. Már 6 perc, 25 másodpercen nyírod. Jó, jó. Ja, még jó is idő. Nullás rendszerűen megcsinálni. Meg lehet, ne féltek. Én megnézek 2 perc alatt. Hát ti a nullás lecsomor, azt jön. Ügyírod rábasz a fejembe föl. Mindenhol mented a pajakárnak. Milyen haja van ennek, azok el? Most elfogadtál nyeri? Nem. Jaj, de basztad, hogy fogod így? Hát mint egy pihentelmére, nem tudom. Hova, hónap hozzá egy 1000 rótot. Mennyit basztál? Ne félj, Nullásra! Susnakit is nyílom, mert ennek is. Majd szünetben nem így letolják körül után. Azt hiszed, hogy hol van? A hajat hogy fogjátok összemarni amúgy tényleg? Adjátok, azt jó van. A portátok kérdés sepült, azt összesepültek. Füle marad. Ó, füzettel! A fülemben megint... Hoppá, vérzik is vérzi, jól el fog vérezni, bazeg. Tényleg te vagy így nyílja. Meg kinyit volna meg. 2 percet megnyíltad akkor még. Az a baj. Ne félj már. Össze-vissza van. Még van 5 percetek. Ó, az bőven jó. Már 7,5 percen nyírja. Norbi azt mondta, jó lesz akkor. Vedd le. Bazd meg, mi Avalon lesz, vagy mi lesz ebből, he? Mint Zohannak, he? Amit a fejedre kellett volna tenni, azt örd meg. Holnap alakor meg úgy írja. Bazzeg, lassan van, ráérünk. Ja, még van 5 perc. Nem, 6 perc sietek. Gagyi nem kaptad. De mint a művészi, jó van. Ezt úgy egyszer megtalálnál. Tudod, hogy közepén. Hát oldalt, nagy igen. Itt még lehet szedni szerintem, még bőven szedni kéne. Lásd, mit csinálod? Jaj, egyszer. Sőt. De van. Bocs. Megkezelj vele. Tiszta haj. Művész el van foglalva. Wifi-s mi? Wifi-s vízék. Azt még felül is. Azt ilyen langyos haja. Ja, azt mondom. Vedd kis, lejjebb a méretet az oldalánál, ne hülyeskedj már. Videót csinál, nagy kemény. Még egy zoomon is, Getsz, ez milyen? Hát? Hülye, innen úgy, ja. Oj. Úgy össze, úgy. Még hagytam a forgójánál, bazzeg. De hülyék, jó, de nem fodrász. Majd megnyitott a gagyi szalon, vagy nem tudom. Kapcsolnál közelíteni. Úgy tolja rajtam az, mint a fűnyíró. Hogy két videót, nem Berágtad hátul is fejemet? Mi? Berágtad hátul is kicsire? Ja, jó. Nagyon rákom fog egy videót tenni. Siess meg, Hát 9,5 percnél járunk. de meg még le kell húzni. Fodrászom. Mennyit Megborodálsz, nem? Már este befizettél, vagy nem? Már... Jó, hát Norbi, az egyik óra kisebb haja, mint a másik. Ugyanaz. Komolyan. Rótos, hogy férhet? Vagy amúgy nézd meg. Engedd már a kezedet. Meg a bal oldal. Várj csak. Így, jó. De mit csinálsz? A bal oldal. Ki? Nullással igazítsd meg. Ugyanazzal mint. Jó, most szedd meg oldalt, azt jól van. Hozzányúlok, már ezt van félre. Ugyanaz. Jaj, de kicsi!
Az egyik oldal kisebb, mint a másik. Majd törénél megcsináljátok. Nem úgy kaja? De buszkom egymond. De ebben a nylon hülyeség úgy nézek ki, mint hogy nem tudom mi van. Mi szellemi fogyatékos. Mindig kézezúból van lenni a bolond hely. Már 10,5 perc, szóval sírsetek. Ferencén milyen fényes, de is jön megcsapni. Hány perc van? Majdnem. Hasonló, hát Samsung Sony hasonló. Az nyelvig lesz. Gyár nullásra, most Jó. Azért Hogy de meg a kezem, elkezd. jó, de megszedi. Egy úri nyilatkozzál valami. Nyilatkozzál valami. Nem nyilatkozok, azt mondja, nem nyilatkozok. Na gyere, nyilatkozzál. Gyere, nyilatkozzál. De szedd meg a főnél jobban. Hol a balagúr meg? Még egy kicsit fentebb. Még ott egy kicsit, így, mert ott túl koszkás. Nem. Jó lesz az. Csíkot ismerek. Nem kell csík. Skacok már 11-15, szóval bőven jó. Na. Még 3 vagy 4. Jó. Mi vagy? Vannak balagúr, mindjárt milyen lett a munka? Jó lett. Jó lett, csak kicsit hajas vagy bak. Tudással ott vagy nekem módos végig. Jó lesz az, he, még jó is. Ennyi? Mondta, hogy néznek? Ennyi? A tiszta haj vagy. Homoknál. Skacok 12 perc, szóval tempolation. A szemöldökét is vágja. Szakállam. Elég lesz már. De ott nem jó, ott egy kicsivel kisebbre vagy. Ja. Hozzá már valaki. Ott kisebbre egy